age of chaos, two factions battled for dominance. The kingdom of Azeroth was a prosperous one. The humans who dwelled there turned the land into a paradise. The Knights of Stormwind and the clerics of Norsha Abbey roamed far and wide, serving the king's people with honor and justice. The well-trained armies of the king maintained a lasting peace for many generations. Then came the Orcish hordes. No one knew where these creatures came from, and none were prepared for the terror that they spawned. Their warriors wielded axe and spear with deadly proficiency, while others rode dark wolves as black as the moonless night. Unimagined were the destructive powers of their evil magics derived from the fires of the underworld. With an ingenious arsenal of weaponry and powerful magic, these two forces collide in a contest of cunning, intellect, and brute strength, with the victor claiming dominance over the whole of Azeroth. Welcome to the world of Warcraft. Hölgyeim és uraim, nagy örömömre szolgál, hogy az RTS játékok egyik időtálló és jelentős képviselőjét mutathatom be nektek itt a pénteki stratégiákban. Ez a játék pedig nem más, mint a Warcraft első része, amelyet a Blizzard a játék születésének éppen 30. évfordulójára dobott piacra. Ez a pénteki stratégiák, tartsatok velem, fedezzük föl együtt az emberek és az orkok csodálatos világát. Az időpont tehát 1994, és mivel én ekkor éppen 10 éves voltam, és eléggé sokat is játszottam annó a Warcraft első részével, ezért számomra ez egy nagyon nagy nosztalgia is lesz, és nagyon örültem neki, hogy igazából derültékből jó értelemben vett villámcsapásként kihozták a Warcraft első, második és harmadik részének is felújított változatát. A Warcraft harmadik részének ugye már volt egy Reforged változata, amely a rossz nyelvek szerint inkább a Warcraft 3 Refunded, mert annyian refundolták a játékot. Viszont most a Blizzard úgy döntött, hogy mind a három részt fölújítja, és ezt egy egységes, laza 40 eurós Battle Chest csomagban fogja kínálni a nagy érdemű számára. Én pedig azt mondtam, hogy mivel úgyis közeledik a születésnapom, ezért megérdemlem, úgyhogy betudtam születésnapi ajándéknak, de valóban nagyon örültem neki, különösen a Warcraft első 2 részének, hiszen én ezzel anno 1994-ben játszottam, úgyhogy ez a tartalom most nem fogja mellőzni azokat a személyes részeket sem, amelyek nosztalgia élmények még a játék eredeti megjelenéséből. Mivel volt már egy elég hosszú Warcraft 2 tartalom itt a csatornán, és ott az orkokkal játszottunk, ezért úgy gondoltam, hogy most akkor az emberi kampányt kezdjük el, és azt toljuk végig. Az eredetiben is egyébként az emberi kampány volt először, aztán pedig az ork kampány. Ezt is, ahogyan már itt a pénteki stratégiákban megszoktátok, több részletbe fogom kínálni, de próbálom nem nagyon elhúzni. Játszunk vele egy 3-4 hétig, utána más stratégiát fogunk játszani, mert az Age of Mythology sorozatnál például éreztem, hogy már a végére eléggé elfáradt a dolog, ezért nem is játszottam végig, de még ezt egy későbbi időpontban pótolni fogom, most viszont a Warcraft az gyakorlatilag mindent felülírt, úgyhogy ezt most nekem ki kell próbálni, illetve nosztalgiázni kell. 12 darab küldetés van a Warcraft 1-ben, mind a két részről, emberek és orkok részéről, és az az érdekes dolog, hogy ahogyan a cím is mutatja, tulajdonképpen ez tekinthető a fantasy RTS-ek ős atyjának. Nyilván előtte is volt fantasy RTS, meg hát valós idejű stratégia is, de ilyen kidolgozottságú és ennyire a korát meghaladó, megelőző, rengeteg jó ötlettel rendelkező RTS az nem volt,
és hát ugye azt kell, hogy mondjam, hogy az, hogy a Gyűrűk Ura mitikus környezetét a Warcraft át örökítette, az is egyfajta záloga lehetett a sikernek. Most egyébként reggel 4 óra 25 van, de hát nem bírtam ki, úgyhogy nekem ezzel most játszani kell. Remélem nektek is annyira fog tetszeni, mint annó nekem tetszett, és remélem, hogy a felújított rész is jól sikerült. Nézzük akkor az első, a Westfál küldetést, ahol 6 farmot és egy barakot kell építeni, hát ez nem lesz még nagyon nagy dolog. Az eredetihez képest pedig lényegében nem változtattak, tehát nem tettek bele átvezető animációkat, azok majd csak időnként fognak megjelenni. Gyakorlatilag arról szólt ez az eredetiben is, hogy megkaptuk a küldetésnek a rövid leírását. Itt látható a bal oldalt egy footman, a jobb oldalt pedig egy conjurer, ami majd a varázsló lesz a későbbiekben, de nem akarok ennyire előre szaladni. A Warcraft egyébként egy nagyon szépen építkező, valós idejű stratégiai játék, ami azt jelenti, hogy a kampány során küldetésről küldetésre fokozatosan fogjuk kioldani az egyes újabb egységeket, illetve épületeket, és hát itt is vagyunk, építsünk 6 farmot és egy barrakot, és igen, hát ez pont olyan, mint volt az eredetileg, na. És úgy tűnik, hogy még azt sem változtatták, hogy nem is lehet egyszerre többet építeni, tehát tulajdonképpen ezt akár egy reszombati nosztalgia tartalomba is betehettem volna. Igen, ez annak idején így nézett ki, de legalább többet ki lehet jelölni egyszerre, és az eredeti játékban úgy volt, hogy 4-et lehetett maximum kijelölni, itt van nekünk egy bányánk, és jó izmosak is lettek egyébként ezek a peasantök. Nem voltak ennyire kigyúrva, de úgy tűnik, hogy most már a tesztoszteron, illetve a kreatin az ide is bejött. Ja, és arról nem is beszélve, hogy nehézségi fokozatokat sem lehet állítani, tehát ez van, amit kapunk, és ebből kell nekünk gazdálkodni. Na, még egy-kettőt építek. Közben azért már jó lenne, hogyha fát is vágnánk. Gyakorlatilag ez a 2 erőforrás van, a fa és az arany, és ezen kívül pedig az élelem még, ami fontos lehet. Illetve itt még lehet utakat is építeni, az utak ahhoz kellenek, hogy csak amellé lehet építeni a házakat. Aztán a későbbi RTS-ek valami miatt ezt száműzték, ott már nem mindig kellett utakat építeni. Tuti mindjárt jönni fognak az orkok, úgyhogy nem árt sietni. Ahogyan tehát mondtam, minden egyes küldetésben majd újabb embereket, újabb egységeket tudunk kioldani, illetve újabb épületeket, a későbbiekben pedig már varázslatok is lesznek. Még ha ez itt most megmosolyogtatónak is tűnik, higgyétek el, hogy ez 1994-ben hatalmas nagy dolognak számított, főként az, hogy az RTS-eknél a korábbiakban nem volt az jellemző, leszámítva talán a Command & Conquer szériát, hogy egyedi egységeket kaptunk fajonként. Ezt igazából a Blizzardnak a Warcraftja hozta be. És ha már Blizzard, hát gyakorlatilag elképzelhetetlen volt a 90-es évek stratégiai játékpiaca a Blizzard nélkül. Na, már vége is van a bányánknak. Úgyhogy innentől kezdve ebből kell majd gazdálkodni, ha csak nem találunk újat. Egyébként én úgy emlékszem, hogy egy footman az 4 100-ba kerül, de most talán még footman sem kell építeni. Inkább vágjátok le ezeket. Viszont lehet, hogy akkor kell nekünk még egy bányát szerezni.
és az viszont már azt feltételezi, hogy némi ork különítménnyel meg kell küzdenünk. Csúnya lenne, ha rögtön az első pályát bebuknám amúgy. Jaj, kis pixelenként. Ott az ork. Pizza. Hát egy grunt. Persze még nem tudjuk gyógyítani az egységeket. De valahol kéne találni még egy bányát. És én azt gondolom, hogy itt teljesen ugyanazokat a pályákat hozták át, tehát semmit nem változtattak. Amit a korábbiakban láttatok, Warcraft 2 felújítást, azt nem a Blizzard csinálta, vagy most már Acquisition Blizzard, vagy a bánat se tudja, hogy már hányszor vásárolták őket fel. Az egy más történet. Nekem a személy szerint nagyon tetszett az a sorozat, mert hogy nagyon sok új elemet is tettek bele, és itt van a bánya. Hát, az anyád. Az anyád. Aha. És ezek jó gyengék is ráadásul, jó. Gyertek ide vissza. Gyertek, mondom, gyertek vissza. Az. Ott is már van a Peace-en becsinált. Na most jönnek. És akkor meg kell még nekünk még 3 darab farmot építeni. Még akkor az egyik menjen el fázni. Itt mennyi arany van? 9700. Na ez már jobb. Egy footment azért még lenyomok. És te menjél el még fázni, mert akkor még 3 darab farm kell. Így. Itt van ő már a teljes kedves egészségben, és a 3 darab farmhoz akkor kell nekünk 900 fa és 1500 arany. Jó, a 900 fa már megvan. Jöhet a 4. farm. Mert hogy 300 fa egy farm. No, és az a lényeg, hogy mondtam, hogy lesz személyes rész is, hogy nekem a mindennapjaim a 90-es években gyakorlatilag így összefonódtak a Warcraft-tal, mert Máté haverommal, Máté barátommal, akit már említettem, a korábbiakban a Populus sorozat kapcsán játszottuk együtt a Warcraftot, én inkább Dűnés voltam, ő inkább Warcraftos, később pedig Heroes of Might and Magic-es, és a Warcraftot, a Warcraft 1-es részét annó még egy floppy lemezen szereztük meg. Édesapám rá is írta a nevét, hát Warcraft, ide kiírtam, hogy mit írt rá, nem igazán értett, szegény angolul, de minden esetre ő volt az, aki nekem aztán a Warcraftot elhozta, illetve azt hiszem, hogy ő adott nekem floppy lemezt, hogy a Máté fölmásolja, akkor ez még azért erőteljesen így ment, hogy cserélgettük a játékokat. Aztán, amikor a Warcraft 2-ről volt szó, akkor már elmentünk a Pozsonyi úti 576 kilobájt boltba, és ott vettük meg a Warcraft 2, de az már egy másik történet. Egyébként meglepően hamar megjelent a Warcraft 2, a Warcraft 1 után nagyjából olyan 1 év, vagy 1 év sem telt el. Az már egy fejlettebb grafikát jelent jóval, mint a Warcraft 1, de a maga idejében ez is szépnek számított, és most a pixeles megjelenítés helyett kapott egy ilyen letisztult klasszikus megjelenítést, amely klasszikus megjelenítés egyébként sok esetben, még a 2020-as években is visszajön, tehát nem lehet azt mondani, hogy ezzel a készítők szégyent vallottak volna. És meg is van a 6 darab farmunk, lássuk a következő küldetést. Itt már azért majd inkább kell harcolnunk.
king is sending you, along with a small detachment of troops, to rally the people and defend the town against all opposition. És az is a jellemzője a Warcraft 1-nek, hogy általában nagy tömegek harcolnak egymással, tehát elég sok footment kell majd kiképeznünk, és talán itt már majd lehet archereket is, igen, itt is van az archer. Na keressünk egy bányát elsőre, itt mindegyik tulajdonképpen ilyen sematikusan működik mindegyik küldetés, találni kell egy bányát, és a klasszikus bázis építéssel kell nekünk operálni, azzal a kiegészítéssel, hogy azért majd lesznek olyan küldetések is, ahol nem lesz bázisunk, és akkor máshogyan kell erről gondolkodnunk. Na. Bányát azt nem találtunk, orkot azt annál inkább. Hol van itt a bánya? Ja, már rájöttem, igen. Mindig az utak mentén vannak a bányák. Innentől kezdve viszont gyorsan föl kell építeni a gazdaságunkat, mert ezek támadni fognak. És mint ahogyan mondtam, nincsen benne nehézségi fokozat, de minél előrébb tartunk a játékban, annál nehezebb lesz, és annál gyorsabban is támadnak. Néhány utat azt letolok, illetve jöhet már akkor mindjárt egy farm is. Már bement a kis ganaj a bányába. Menjünk vissza. Aha. Mondtam én, hogy jönni fognak. Vágjál fát, mert akkor tudunk barakot építeni. Az meg nagyon kéne, csak előbb ezt vidd vissza. És akkor most jöhet a fázás. Védjük meg a várost, és pusztítsuk el az orkokat. Viszonylag egy egyszerű dolognak hangzik, de miután folyamatosan támadnak és küldik az egységeket, annyira nem is egyszerű. Jöjjön minél előbb egy barrak, és utána pedig nyomassuk a footmeneket. Első körben, utána pedig majd az archerek is jöhetnek. A bányák természetesen szűkös erőforrásként jelentkeznek, mert a bennük levő arany az ki tud merülni. Nyomatok egy footment. Ja, és mondanom sem kell, hogy egyébként, és ez a csúnya a dologban, a gruntok erősebbek ám, mint a footmenek. Tehát nem egy erőben vannak, az ork gruntok erősebbek, mint a footmenek, viszont az orkoknak majd lesznek másfajta hátrányai, pontosabban az embereknek lesznek majd előnyei, ilyen például a gyógyítás. Úgyhogy most egyelőre tolni kell a footmeneket, hiszen hogyha többen tudnak egy orkra rámenni, akkor kevesebb életerőpontot fognak veszíteni, aminek következtében jobban tudjuk ezt az egészet menedzselni. Még kaptok egy footment, aztán viszont azt talán nem is kell több, és azért nem kell több, mert hogy ha bemegy valaki a bányába, akkor nem tud a többi utána menni. Tehát ez azt jelenti, hogy egyszerre csak egy peasant lehet a bányába.
a favágás szempontjából mondjuk azért jó lenne, de most nagyon fölszívjuk magunkat egységből. Ez amikor ilyen kevés egység áll rendelkezésre, akkor ez az, ami irányadó lehet. Annó egyébként arra emlékszem, hogy nekem talán még zene sem volt a játékban. Tehát volt, akkor is volt zene, nyilván ezt is felújították azóta, de nekem valahogy valami miatt nem szólalt meg. Az Archert majdnem lenyomták, vagy nem volt olyan a gépem, hogy elvitte volna. Még egy piszent nyomatok, és akkor ő mehet majd fázni. Tuti legközelebb már párosan fognak jönni. És egyébként 1994-ről beszélünk, nekem egy 386-os PC-m volt, abban az időben pedig a 486-os számított ennél valamivel jobb gépnek, de a csúcs szupernek a Pentium az 586-os. Hát ma már ezek a gépek megmosolyogtatók, meg az a teljesítmény, amit ezek tudnak produkálni. Egyébként ez sem volt egy iszonyatosan nagy helyet foglaló, tehát a mai világban, ahol gigabájtokról beszélünk, meg mondjuk ilyen 20 meg 30 gigabájt, de még mondjuk egy Anno 1800 és több mint 10 gigabájtot vesz igénybe, ez 661 megabájt volt letölteni. Magam is meglepődtem, hogy ilyen kevés. Jöhet egy Lumber Mill, ez csak utak mentén, illetve utak közelébe lehet építeni. Erre is gondolni kell. És ha megvan a Lumber Mill, akkor már fogunk tudni majd Archert is építeni. És mindig azt mondom, hogy építeni, ez valójában kiképezni, de szerintem ezt már megszoktátok. Csak most még farmot kéne tolni, és akkor gyere ide. Nagyon szépen megcsinálták, de hát arról ne is álmodjunk, hogy a képernyőre nagyítani, kicsinyíteni lehet, és egyfajta beállítás van. Te itt most megálltál. Mert hirtelen kifogyott itt a fa. Jöhet majd mindjárt egy Archer, amikor tudunk még egy farmot tolni. Egyébként arra vigyázzunk, hogy ne vágjuk ki az erdőt, mert akkor több helyen tudnak ezek a kis mocsokgruntok támadni. Igen, és hogyha jól nézem, 9 egység fogható össze, és az eredeti Warcraft 1-ben talán csak 4 egység volt az, ami összefogható, mert hogy a csúcs egységgel, amit most még nem mondok meg, hogy mi lesz, mert legyen meglepetés, a végén mindig 4-et csináltam belőle, és akkor úgy nyomtam le az ellenséget. De úgy látom, a barakba egyszerre csak egyet lehet építeni. Hát ez tényleg tiszta nosztalgia. Úgyhogy ez a pénteki stratégiákba oltott reszombati tartalom, vagy a reszombati tartalomba oltott pénteki stratégiák, tulajdonképpen teljesen mindegy. Lényeg, hogy jöjjön még egy Archer, és vágjatok még fát. Érdekes, arra nem emlékeztem, hogy a fa volt ennyire problémás, azt hittem inkább a arany. Mivel aranyból több kell, de az építkezéshez meg fa, úgyhogy a fa is ilyen jellegű, amit folyamatosan kell termelni. Hú, egyet odavágott, és már is keményen sárgába ment. Az Archer.
arról se nagyon ábrándozzuk, hogy ki lehessen azt jelölni, hogy hova menjenek. Az egységek szépen megjelennek a barrak mellett, azt csókolom, viszont lehet fejleszteni az archereknek az iját, ezáltal nagyobbat fognak tudni lőni. Itt nincsenek értékek, látjuk, hogy mennyi a HP, de csak a zöld, sárga, illetve a piros csíkot. Hát ez tulajdonképpen így szép, tehát valószínűleg, hogy ezt tényleg azoknak csinálták, akik már az eredeti Warcraftba is benne voltak, de mondom, ez a minimalista kialakítás, ez mostanában, illetve már a 2010-es évektől kezdve, na itt van egy Spearman, ami az orkoknak jelenti a lövész egységét. Szóval ez a minimalista kialakítás már a 2010-es évektől kezdve divatba jött, mondjuk a 2010-es évek második felétől, és még lehet fejleszteni. Csak 3600 aranyunk van, tehát akkor az meggondolandó, hogy azt fejlesszük, valamint kéne nekem még egy farm is. Kéne egy különítmény, amivel tudunk valamit kezdeni. Talán most még itt nekik nincs ork település. Úgy megijedtem. Aha, itt van egy következő bánya. 10.700-zal. Azért lehet nyomatni az utánpótlást. Mi meg itt portyázunk a környéken. Ott a We are under attack. Igen, mert ott egy Spearman. Gyakorlatilag az a feladat, hogy fölkutassuk és likvidáljuk az orkokat térképszerte. Szerintem itt északra lesznek még, valószínűleg az utakat kellett volna követni, de látható volt itt a Spearman is, illetve itt még nem tudom, mit fogunk tudni kezdeni, de majd meglátjuk. Town Hall-t azt nem tudunk építeni, ez egy lényeges dolog, de itt van egy másik bánya is. Most egyelőre vágjátok a fát, a jópofát, ez a dologhoz, és itt van még egy Spearman, és itt, hogyha átmegyünk, szerintem itt lesznek többen. Ja, és természetesen a 90-es évek játékainak, stratégiai játékainak az a jellemzője, hogy neked mindig teljes győzelmet kell aratni, tehát addig ezt a pályát nem nyerjük meg, amíg minden orkot ki nem nyírunk, és egyébként ez a későbbiekben is így lesz, tehát addig, amíg minden épületet a földdel egyenlővé nem teszünk, addig nem nyertünk. Aha, itt is vannak, és elég sokan, hát ketten. Ez kettővel több, mint amennyi kell, hogy legyen. Közben nyomattam az utánpótlást, helyes kis csontvázak vannak itt, majd ezzel az orkok bizony tudnak mit kezdeni. Mi emberek nem, mert nekünk ez undi. Eléggé meg is csapdostak itt. Aztán. És nyertünk. 16 egységet kellett megsemmisíteni. Ehhez jöhet a 3-as számú pálya, a 3-as számú pályában pedig már papok is lesznek. És itt pedig már le is kell majd rombolnunk egy ork települést, és több dologgal is indulunk rögtön az elején.
ilyen Swampland-en, tehát eléggé kietlen, de igazából nekünk csak a bánya kell, ez itt is van. Mehettek aranyászni, illetve fázni is. És nem, itt még akkor nem lesznek papok. Pedig arra emlékeztem, a 3-as számú pályán voltak papok. De hát már nagyon régen volt. 30 éve. Utána, miután a Warcraft 2 megjelent, már szerintem nem is játszottam a Warcraft 1-jel. Az aranyat kéne begyűjteni minél gyorsabban, hogy tudjunk barrakot építeni. Ez mindig egy kardinális kérdés. És egyébként nekem ezt megelőzően csak a Dűne volt olyan, ami RTS élmény volt, pontosabban a Dűne 2, mert a Dűne 1 az egy nagyon sajátos keverék volt. Szerintem egy nagyon jó működő játék volt, de az nem volt RTS játék. A Dűne 1 az RTS is volt, meg egy kicsit kalandjáték is volt, meg minden is, de hát az is a korát megelőzte. A Dűnét azt azért hoztam ide, mert előtte a Dűne 2 volt egy ilyen valós idejű stratégiai játék élményem, és a Dűne 2-ben viszont nem voltak egyediek az egységek, tehát csak egyetlen egy egyedi tank volt minden egyes frakciónak. Picit gyorsabban kéne termelni, gyerekek. Mindegyik másik egység pedig ugyanolyan volt. Tehát ugyanolyan volt a tank, a siege tank és így tovább. Ehhez képest pedig a Warcraft 1 behozta azt, hogy legalább különbözően néztek ki az egységek, és valamivel az erejük is különbözött egymástól, de azért minden egységnek megvan a maga párja, tehát a Footmannek a Grunt, az Archernek a Spearman, és így tovább. Itt is van egy Grunt. Vágjátok a fát, és kéne még egy Peasant, mert ezt a 17.500-at még el fog tartani egy ideig, amíg kitermeljük. És hát mondanom sem kell, hogy minden épület ugyanúgy néz ki, mint az eredeti Warcraft 1-ben, csak felújítva. Szebben néznek ki, de mondom, szerintem ténylegesen azoknak szánták, akik nosztalgiázni akarnak. Illetve hát lehet, hogy ez a fiataloknak is tetszik ez a tartalom, illetve a valós idejű stratégia. Ha így van, akkor kérlek, ne felejts el feliratkozni a csatornára. És mindjárt megvan a Lumber Mill, úgyhogy akkor tudunk most már ijászokat kiképezni, és akkor jól emlékeztem, lesz templom. A templomhoz először is gyűjtsünk aranyat, a fát pedig tudják az emberkéink. Nem, itt nem tudják a Lumber Millbe vinni, az a Warcraft 2. Mindent a Town Hallba kell vinni. Ennek következtében arra nagyon kell vigyázni, mert hogyha az lerobban, akkor annyi neki. Még egy Peasant jöhet. Ajjajjajjaj, na igen. Ez az, amit nem szeretünk, ez a Necrolit nevezetű ork pap, de nem mondjuk inkább papnak, egy nekromata. Ugyanis a Warcraft 1-ben ez a teljesen fekete-fehér világ működik, hogy az emberek az abszolút jók, az orkok pedig az abszolút gonoszak.
és ennek megfelelően minden démoni energia is az orkoknál összpontosul, na de az embereknek van egy nagyon nagy előnyük, ezek pedig a papok. Ide fogom építeni a templomot, tehát egy picit jobban védhető helyre kellett volna. De nem baj, most már ez így lesz. Még képzek ki egy footment. És természetesen mindegyik épületre, hogyha rákattintasz, akkor egyedi hangot fog adni. És itt lesz nekünk, ami kelleni fog, méghozzá a gyógyítás. A pap az nem olcsó és nagyon védtelen, de tudja gyógyítani az embereket. Viszont önmagában úgyse érne semmit se, tehát akkor először fejlesztjük ki a gyógyítást, és utána pedig majd Yes, my lord. Yes. megépítjük magát a papot is. Nem emlékeztem rá, hogy ilyen drága lett volna a pap. Hát igen. Lehet, hogy az AI-ja semmit nem fejlődött 1994 óta. El tudom képzelni, hogy csak ezt így megcsinálták, hogy felújítjuk, ráncfelvarjuk, és más nem teszünk hozzá. Igen, na, ezt most nagyon jól fogtátok, hogy a nekrolitot sikerült kinyírni. Na, arra viszont kíváncsi vagyok, hogy az autóvarázslás működik-e, vagy nekem kell egyenként kattingatnom. Én félek tőle, hogy az utóbbi fog megvalósulni. Egyébként a papok majd 3 fajta varázslatot fognak tudni. Ezek is fokozatosan fognak kioldódni, majd ahogyan megyünk egyre előbbre a játékban. Apuka, te menjél visszafele. Itt a pap. Igen, egyébként tudsz támadni, és igen, egyenként rá kell kattintani, autóvarázslásról szó sem lehet. De úgy tűnik, hogy tud támadni is. Arra nem emlékeztem, hogy tud-e támadni. A Warcraft 1-ből szerintem talán ott még nem tudott, de akkor már ezt az autóvarázslást nyugodtan megoldhattátok volna. Viszont innentől kezdve a bázis védelemmel kevesebb lesz a gondunk. A pap önmagát nem tudja gyógyítani, ha arra lenne szükség. Másokat viszont igen, tehát legalább 2 kell nekünk lepakolni. Hát, szegény Peasant-öknek az útvonal vezetése, az finoman szólva sem tökéletes. A Blizzard úgy érzem, hogy egy kicsit megint belefingott a nullás lízbe, hogy csak grafikai ráncfelvarrást adott. És most itt mindenki full egészséges, ez nagyon jó. Mindjárt elindulunk hódítani. 10.900 van még a bányába, és egyelőre csak innét délről jöttek, ami nem azt jelenti, hogy nincsenek északon, de akkor elkezdjük ide délre gyűjteni az egységeket. Pontosabban kipótoljuk azokat, amik vannak. Rohangálnak ezek a Peasant-ök, mint fing a fürdőben. De így össze-vissza. Nem a legszerencsésebb ez így. Várjuk, ezt levesszük. És hogyha lesz még több farm, akkor megcsinálhatjuk is.
a dolgot. Anno arra emlékszem, hogy legalább vagy 90 embert kellett kiképezni. Reméljük most ez nem lesz így, mert akkor pörgetni kell a játékot, de nagyon erőteljesen. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, yes. Sire. Ja, jó, Yes. oké. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. Na erre menjünk. Yes. The orcs are Valahol approaching. valami ork Yes. különítmény. Aha! Ó, és ott Yes. elkezdett rosszalkodni. És már Necrolit az ott várja, hogy csontvázat csináljon belőle. There are enemies here, my lord. Yes. Jajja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 j, te a papomat azt ne Yes. Your bidding. bántsad. Yes, sire. Yes. Nagyon mérges leszek. Your command. Yes. Ott azt Yes. lőd le. Yes. Yes, my lord. szépen a csontit. Yes. Te is. Szerencsére ez olyan hülye, mint ide a busz megálló. Yes. My lord. Yes. Akkor lehet, hogy mégis északra lesznek. Akkor miért jöttek délről? Yes, my lord. Nem szabad lebecsülni őket, mert amúgy nem Yes, my lord. Yes. mentesek az orkok sem a furfangtól. Itt van egy következő bánya. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes. Igen. My Szépen. Jó, most gyógyít. Yes, my Egyiket is, meg másikat is. Jó, az már megvan. Yes, my lord. My És meghatározott mennyiséget tud egyszerre gyógyítani. Hol a papomja? Itt van, csak őt meggyengítették, és ő tényleg nem tudja gyógyítani saját magát. Yes, my lord. Igen, az eredetiben is így volt. Most viszont már van pénzünk. Menjél már vissza, te! Gezemice. Aha. Pont a... Yes. Hú, de rohadt erősek ezek. Yes, your command. Yes, my lord. Yes. Pont a papot sikerült eltalálnia, most le is gyengültünk, eléggé irritélyesen. Yes. Jó, ti gyógyítsátok föl egymást, Your will, sire. úgy nagyjából. Itt ti addig tartjátok a frontot, és ilyenkor szoktuk azt csinálni, még 6600 arany van a bányában. Yes. Megnézem, hogy erre mi található. Ja, természetesen olyasmiről, hogy háború köde, sem kell beszélnünk, tehát a Fog of War az itt ismeretlen fogalom. Innét is jöttek nekrolitok. Yes, my lord. Szerintem egyébként majd itt lesznek. Yes, my lord. Yes. Viszont ennek köszönhetően Your bidding. mindent látunk, amit már egyszer felfedeztünk. Ez nem olyan rossz dolog. Yes, sire. És új Town Hallt azt nem tudunk építeni természetesen, legalábbis egyenlőre. Egy új barrakot viszont majd lehetne, amikor elkezdjük ezt itt kitermelni, ezt akkor meg kell majd védeni. My liege. Yes, my yes, my lord. 2 footment még ide küldök, legyen nekitek My lord. erősítés, Yes, my lord. jöhet még egy farm, Yes, my lord. My lord. Yes, my és nézzük akkor, yes. hogy merre tudunk menni. Hát amerre az út vezet alapvetően, Complete. Yes, my lord. Yes. Yes. és általában az út a bányákhoz vezet, a bányáknál pedig Yes. lesznek majd a bázisok, de ez mondjuk pont Yes. Yes. ide a semmibe vezet. Most viszont már jó sok pénzünk van, ez tetszik, Your bidding.
Ez azt jelenti, hogy akkor lehetne egy másik balrakot és letolni, csak kell ehhez út. My lord, your command. Mondjuk Yes. ide. Your bidding. Aha, itt közben múlt időbe tettek valakit. My lord. Yes. Ez annyira gyorsan történt, hogy nem is mondta a játék, hogy megtámadtak volna. Yes, my lord. Átmegyünk a Swampen. Yes, my lord. Yes. Work complete. Itt van még egy bánya. My liege. Yes, my lord. Your bidding. Yes. Gyógyítás mehet. És szerintem itt erre lesznek majd nagyon északon. Yes, my lord. Az észak nyugati részen. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, I am. Te annyira hülye vagy, pap, hogy harcolni akartál. Akkor itt vannak a nekrolitok. My, yes, my lord. Itt van. Yes, I am. Yes. Na most aztán már beindult a Yes, my lord. dolog. Yes, yes. Vannak jó páran. Yes. Ja, aha, Yes, my lord. Yes, my lord. igen. Yes. Na most derül ki, hogy mennyit fejlődött az AI 1994 óta, mert az általában úgy szokott lenni, hogy ilyenkor szabályosan követik őket, Yes, my lord. méghozzá nem kevesen, és ezt még be is bukhatjuk, hogyha most nem vigyázunk. Your bidding. Yes. Your bidding. Yes. Próbáljátok meg visszacsapni. Yes, my lord. Your command. Yes, my lord. Yes, my lord. Igen, ezek mind ide jöttek, és utána meg majd mind ide fognak jönni. Na jó, hát ezeknek itt annyi. Ezért mondtam, hogy kell kettőt építeni. Jöhet mindenből még egy. És ezek szerintem nem visszamennek a bázisra. De ez már itt az ork bázis, ezt kéne lenyomni. Jó, ez nem annyira nagyon nehéz, mert ezek egyébként gyengék. Igazából csak ágyú tölteléknek vannak. Innentől kezdve nyomassuk a dolgot, még 1600 van a bányában. Yes, sire. És akkor innen kéne majd a továbbiakat elszállítani. Itt lesz az ork bázis, ehhez kell elegendő erőt gyűjteni. Your command. Azért jön itt Spearman és Necrolit is. Yes, my lord. Próbáljuk már meg a Spearment lepuffantani. Yes, my Még lord. hogy csonti lesz belőle, az se probléma. Yes, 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 yes. Yes. Yes, meg a no. Yes, yes, my lord. Yes, yes, És egyébként úgy látom, mintha a Necrolit is menjél vissza. yes, Nem kell neked meghalni. yes, yes. Persze. Erősíteni kéne az iászokat. Yes, my lord. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord. És úgy látom, minthogyha még a Necrolit is erősebb lenne az orkoknál, mint az embereknél a pap. Yes, Tehát ez egy számottevő dolog. my lord command. Ne feledkezzünk meg a gyógyításról. Az viszont nekünk egy kétségtelen nagy előnyünk, hogy tudunk gyógyítani. Yes. Most lett vége a bányának, Your will, sire. Yes. ami azt jelenti, hogy innentől kezdve innét kell My liege. hozni Yes. az aranyat. Yes. Your, Na, hogy csináljuk ezt? my liege. Valamennyit el kell nekem küldeni. Ide még kaptok egy papot. Yes. Biztos, hogy nem ártana jó sok Archert is elküldeni. Mondjuk így ennyit első körben, de ez nem biztos, hogy elég lesz. Your will, sire. Yes, my lord. Ennyi Footmannel megyünk neki a dolognak.
Ó, és úgy látom, még több is kijelölhető, na ez tetszik. Yes, my lord. Akkor ezt viszont egyértelműen fejlesztették, mert itt most már egyszerre 12-t jelölök ki, Your will, sire. és nem tudok többet. De a 4-hez képest ez nagyon jó. Na nézzük, tehát innét is meg lehet közelíteni a kérdést, meg föntről is. Ez a direktebb irány. Aha. Yes. Yes, my lord. Vannak annyian, mint... Yes. Yes. Azt a büdös mindenit! Yes. Yes. Yes, my lord. Yes, Aj! my lord. Menjetek vissza! Hihetetlen! Your will, sire. Yes, my lord. Ja, és hát ezek olyanok, hogy jönnek, tehát nehogy azt hidd, hogy nem. Yes, yes, my lord. My lord. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. Igazából a Grunt a legveszélyesebb. My lord. Yes, my lord. Your will. Tényleg így kapjuk a büntit, hogyha megpróbáljuk megtámadni őket. Most viszont úgy látszik, mintha itt kiürült volna ez a rész. Nem akarom elkiabálni. Yes, my lord. Ha nagyon neki megyek, akkor azért azt megszívhatom akár. Itt látok Necrolitot, de hát ha most sikerülne Yes, my lord. neki menni. Jó van, itt addig gyűjtsétek a dolgokat. És akkor jön a klasszikus rész, amikor kiéheztetjük őket. Ja, gyógyíts meg. Yes, my lord. Aha. Yes. Yes. Your will, sire. Yes, my lord. Vannak itt még, azért sajnos, Yes. de mondjuk, ha elkezdjük a farmokat lerombolni, akkor nem tudnak több egységet építeni. Klasszikus kiéheztetési módszer. Na, miért a farmot? Yes. Meg egyébként a peont. Yes. Yes. Csak úgy lazán. Yes. Meg egyébként a barrakot. Jó, úgy tűnik, hogy már nincsenek többen. Csak sikerülni fog ez a dolog. Hulladék. Ha miért leromboljuk, akkor onnantól kezdve már No More Spearman. Illetve igazából már No More Grunt és No More Spearman. Most már csak Necrolitot tud építeni. Elég érdekesen néznek ki az ork épületek. Részben démonisztikus, részben pedig ilyen, hát... Nem is tudom, hogy mihez lehetne hasonlítani. My lord. Yes, my lord. Yes. Ez tuti, hogy a mi farmunkra vonatkozik, nem az ork farmokra, mert hogy ők már nem használnak semmit, az biztos. Minden esetre most annyi lesz nektek meg egy Bambi. A szegény kicsi Peont sajnálom, de hát az ellenség része vagy, és nem lehet megtéríteni. Ez így megvan. Az nehezen adta meg magát, és akkor még ezt a peont is ki kell nyírni, mert mint ahogy mondtuk, teljes győzelem Yes. kell, és ha itt bárhol van még ork a környéken, vagy akár csak egyetlen egy farm is, akkor még azt is
ki kell írtani, aminek már amúgy semmi jelentősége nincsen, de ez kell ahhoz, hogy győzelem legyen, és akkor ezek szerint valahol még vannak orkok. Most jön a jó kis móka, hogy ezt felkutatni, ez általában nem szokott rövid idő alatt menni, mert ilyenkor teljesen végig kell pásztázni az egész környéket. Pedig az outpost, a destroy outpost az már megvalósult, de valahol még vagy egy peón, vagy valaki van. Vagy bugos a játék, de hát azt nagyon remélem, hogy nem. Még az lehet, hogy itt vannak valahol. Ahelyett ilyenkor kijönnének. Hol a tüdőbe vagytok? Már rég nyernünk kellett volna ezt a pályát. Aha! Itt van egy nekrolit. Most nyertük meg. És ez elég közel volt a bázishoz, és nem jött ide itt. Megbújt. Nézzünk még egy pályát, akkor. Ez pedig már nem egy klasszikus bázisépítő pálya lesz, hanem itt egy föld alatti börtönben kell nekünk majd kalandozni és kiszabadítani Lothárt. Ennyi embert kapunk, és akkor ebből kell nekünk sáfárkodni. Pont egy pap nem is fér bele már a keretbe. De itt aztán majd mindenfajta csúnyaság is lesz, úgyhogy érdemes lesz ezzel majd okosan gazdálkodni az egységekkel, de hát ez Warcraft, Starcraftból már ismerős lehet, vagy akár az Age of Orcból is. Itt rögtön vannak ogrék, akik eléggé erősek egyébként, de ezek nem azok az ogrék, akik a Warcraft 2-ben is vannak. Ezek szerintem erősebbek, mint a footmenek, de nem olyan erősek, mint a Warcraft 2 ogréi. Nem is tudom, miért jöttünk le ide. Mikor itt nem is lehet tovább menni. Akkor ez -1 archer. Hát akkor csak erre kell majd tovább menni. Itt van egy ilyen nagyon vékony kis torkulat, szűkület. És akkor ezt kell letolni. Jó lenne talán, hogyha a footmenek előre mennének. Még szerencse, hogy tudjuk őket gyógyítani. De ez egy kicsit könnyebb a dolog. Itt megint lesz valaki. Abból, hogy itt kiömlött a Varga Béles. Aha. Ez nem volt egy okos ötlet, kisfiam. Ha erre megyünk, akkor mi lesz? Egyelőre semmit nem látok, itt látok megint egy ogrét. Ez a pap, ez nagyon szeret emberkedni. És azért az ellen is taktikusan a leggyengébbre megy rá. Az látszik. Itt szerintem egyébként csak ogrék vannak.
itt most nem az a feladatunk, hogy teljes győzelmet arassunk, Yes. hanem csak annyi, hogy megtaláljuk Lothárt, Yes, my lord. aki az embereknek egy hőse, és Yes, hozzuk my lord. ki őt Yes. épségben. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding? Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Na merre vagy, Lothár? Yes. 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 Yes, my lord. Your bidding? Yes, my Itt lord. senki. Yes, Tisztának my lord. tűnik, Yes, my itt lord. biztos, hogy lesz megint Yes. valaki. Yes. Yes. Nem, ez csak Yes, egy my ilyen lord. vaklyuk. Yes, my lord. Your will, sire. Van egy Yes. lyuk, megszívjuk. Yes. Baszadjuk. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes. Nézzük Yes, tovább. my lord. Yes, my lord. Yes. De Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, yes. Your bidding. Your will, sire. Your will, eléggé sire. sematikus ez a pálya, mert eddig csak My liege. ogrékkel találkoztam. Yes, my lord. Én arra emlékeztem egyébként, hogy az eredetiben minthogyha lettek volna ilyenek is, hogy Fire Elemental, Yes. de lehet, hogy az már másik pálya volt. Itt van a fal, Yes. most megyünk be így a börtön részébe Yes. a dolognak. Your bidding. Aranyos, egy papot sikeresen el is intéztek. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. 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 My De yes. menjél vissza, te szerencsétlen vén talicska. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes. Így kéne inkább Your will, nem sire. egyszerre vezényelni mindegyiket. Yes, my lord. My yes. Mondjuk egyébként tényleg, mert mindent látunk, ugye hogy nincsen háborús köd. Próbáljuk meg egy kicsit profibban hozzáállni ez a dologhoz. Ezek a papok mindig előre mennek. Yes. Yes. Jó. Végül nem sikerült odaütnie, pedig már Yes. emelte a bárgyát. Yes. Your bidding. Yes. Yes, my lord. Yes. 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 Egy Archer mínusz. Yes. Yes, my lord. Yes. Egyre többen vannak. Yes, my lord. My lord. Yes. Yes. My lord. Itt van Lothár, és itt van még egy Archer is. Yes, my lord. Gyógyítsuk meg Lothárt is. Yes, my lord. My lord. És gondolom, hogy akkor őt kéne kivinni ide a kezdőponthoz. Yes, yes. Ó, és itt még vannak? Yes, sire. Sőt, még itt is vannak. Yes, my lord. Jó, Yes. lesz dolga a papoknak, úgy érzem. Yes. Yes, my lord. Your will, sire. És igen, tényleg nincsen háború köde. Yes, my lord. Your bidding. Yes. Yes, my lord. Gyere, Lothár bácsi. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Gyere szépen ki. Yes. De még azt se jelzi, hogy az egérrel hova kattintottam. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Nagyon retro az egész. Yes. Yes, my lord. Hát induljunk el ezzel a szép nagy sereggel, de a papokra azért Yes. vigyázzunk. Your bidding. Yes.
igazából talán, hogyha nincsenek ezek itt meggyógyítva, hátul nem is akkora para. Ide kell visszajutnunk a barlangnak a bejáratához. Yes, my lord. Yes, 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 my lord. Yes, my lord. Yes. Your bidding, yes, my lord. Yes. Your bidding, yes. Yes, your bidding, yes, my lord. My lord, your will, sire. Csak ki se akadályozzák egymást, ahogyan mennek. Yes, my lord. Nem is tudok annyit összefogni. Yes. Yes. Your bidding. Yes. Your bidding, my lord. De működik a dolog. Ó! Ez nagyon aljas. A barlangon keresztül, nem tudom, hogy tudtak a barlangon keresztül az archerek lőni, de Yes. minden esetre elég hatásos a dolog, Yes. Your will, yes, sire. mert ezt úgy sikerült lenyomni. Yes, my lord. Induljunk el erre fele. De ti most miért így jöttök? Tudtok egy rövidebb utat? Yes. Vagy csak simán Yes, my lord. Yes, my lord. benézitek, simán benézitek. AI, hurrá! A nem létező AI. Yes. Yes, my Jó, egyébként nem akarom nagyon savazni a játékot, mert ez így szép. Yes. Inkább csak van némi meglepetésem abban, hogy Yes. kevesat sikerült fejlődni. Gyere, gyere, gyere vissza! Yes. Yes, my lord. Yes. My yes. Yes. Lásd el a baját, köszi! Yes, my lord. Majdnem a papomnak is ellátták a baját. Your bidding. Yes. Dotár. Your will, my lord. Yes. Your És itt bidding. még tuti vannak ogrék, de igazából ez nekünk már nem számít, mert Lotárt kell kivinnünk. My lord. Yes. My liege. Yes. Your bidding. Yes. Your bidding. Your yes, sire. Yes, my lord. Your bidding. Yes, my lord. Yes, my lord. Gyere vissza, Yes. My liege. Yes. Yes. és My akkor a lord. többiek Yes, is my lord. jöhetnek. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Itt vagyunk már is. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. My yes, my lord. Yes. És elvileg ezzel meg is nyertük ezt a pályát. 4-es pályát is sikerült megnyernünk. Akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a pénteki stratégiák, a következő héten folytatjuk. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!